Írásban érted, de ha angolul kell megszólalni, leblokkolsz? Zavar, hogy nem tudod megjegyezni a szavakat? Eleged van abból, hogy éveket tanultál és mégsem haladsz? Ismerős érzés? Nem veled van a baj. Nem a nyelvérzékeden múlik, csak nem kaptál elég lehetőséget, hogy életszerű helyzetekben gyakorolj. A saját céljaidhoz igazítva. Nálunk kiscsoportos vagy egyéni órákon, támogató tanárokkal és jó hangulatban tanulhatsz. A saját tempódban, a saját céljaidért. Mutatom, milyen tanfolyamak közül választhatsz. Általános nyelvi képzés a teljesen kezdőtől a felsőfokú szintig. Hogy rögzüljenek az új szavak és a nyelvtan. És végre merj beszélni. Hazai és nemzetközi nyelvvizsga felkészítő B1, B2, C1 szinteken, a végén ingyenes szintfelmérővel. 10 tanulóból 9 sikeres nyelvvizsgát tesz. Nagyon szeretem, hogy az órák szinte teljesen angolul zajlanak. Mindig számomra hasznos témákról beszélgetünk. Minden héten várom az órákat, mert nagyon jó a hangulat. Let's talk about! Beszédközpontú órák, hogy kimaxold az angol állásinterjút vagy prezentációt. The courses give me a lot and I became much more confident in my speech. If you want to learn a language in a supportive and good environment, I can only recommend day by day. Érettségi felkészítő az érettségi feladatokra szabva. Középszintű vagy emelt érettségire készülő tanulóink 90% feletti vizsgát tesznek. Kids tanfolyamaink alsós vagy felsős gyermekeidnek szólnak. Ha szeretnéd, hogy élvezze a nyelvtanulást és magabiztosan beszéljem. Kisfiam Zsombi 4. osztályos, és már 2 éve a Day by Day nyelvstúdióba jár. Itt játékosan tanulnak és nagy hangsúlyt fektetnek a kiejtésre. Nagyon örülök, hogy megtaláltam a nyelvstúdiót. Ha szeretnél a saját tempódban haladni, válasz egyéni korrepetálást, személyesen vagy akár online. Ne tölts le még egy nyelvtanulós appot, amit úgysem használsz. Jelentkezz szintfelmérőre és érd el a céljaidat. Nyelvvizsga, érettségi, új állás? Itt az idő, vágj bele!